Sziasztok! A mai videóban a CZP09-es pisztolynak az egykezes szét- és összeszerelését fogom bemutatni, természetesen nem hivatalos normaidőre. Lássuk! Láthatjátok, hogy a végrehajtás során a másik tárat használtam alátámasztéknak, hogy a fegyverből a szálakasztót át tudjam nyomni a másik oldalra, és ezáltal ki tudjam onnét azt venni. Láthatjátok azt is, hogy a tárat nem fektetve, hanem állítva helyeztem el, mert én úgy gondoltam, hogy így könnyebben vissza tudom helyezni azt majd a fegyverbe az összerakás során. Balkezes részleges szét- és összeszerelést végrehajtottam, úgyhogy jöjjön a jobb kéz. Na harcosok, a jobb kézzel is végrehajtottam a gyakorlatot. Ahogy láthatjátok, az időzítő beállítással nem igazán törődtem. A szét- és összeszerelést mind a két kézre ugyanarra az időre hajtottam végre, azaz 25 másodpercre állítottam be. Én úgy gondolom, hogy sikerült bőven alatta teljesíteni, majd nézzétek meg, hogy mennyivel lett jobb. Ha gyakoroltok, akkor azt az időt próbáljátok majd megdönteni. Kösz, hogy megnéztétek a videót, gyakoroljatok. Találkozunk a következő videóban. Csá!